gondolatok versben és dalban. Ezt adja elő a kis csapatunk, és ott született Belemben Mónika harmadikos vizsga feladata, ugye egyik feladat az, hogy 10 verset el fog mondani. A másik feladat pedig az, hogy egy etka gondolatot kell kifejteni. Etka gondolatai a fényről, tehát a 10 etka vers, ő olyan szépen, zseniálisan összeötvözte, hogy kiválasztotta etka fényverseit. És most ezekből a fényversekből fogunk nektek elmondani egy párat, illetve dalolni is fogunk, de ezt már tőlünk azt hiszem, hogy természetesnek veszitek, és tudjátok, hogy dalos klubunk is működik. Fogadjátok szeretettel a műsorunkat. Nézzél bele a tükör! Nézzél bele! Mit látsz benne? 2 napra dog rád belőle. 2 szemes, mint napra is. A nap éppen rád mosolyog. Ragyogtatja a szemeidet, csillogtatja értelmedet. Világosan érted, hogy mi most a te feladatod. Mindaz, ami megvan benne, hasznosíthatóvá tegyed. Hozd magadból ki a fényre, saját magad, töltőleget örökkel. Sose kerüljön közölbe. Kérjük a projektot. Ragyog belőlünk a megértés fénye, tudatunkból égre, földre. Ha vidám vagy, másokat
már nem. A hangot száll, a széllel, a madárral. Gyere velem, ragyogjunk a napsugárral. Fordítsd az arcod a nap felé, amikor azt meglátod. Úgy, ahogyan teszik azt a napra forduló világok. Hagyd magadba áramolni értető fényét, így árasztod önmagadból minden szerteszét. Én elfelejtettem. Észreveszed, benned van. Már nem látod magadba. Sugárzott szerteszét, mint nap értető fényét. Aki rád néz, boldog lehet. Érzi, hogy őt is szereted. Aki rád néz, boldog lehet. Érzi, hogy őt is szereted. Mindannyian ugyanarról oly más gondolunk. Mindannyian ugyanattól együtt mozdulunk. Az a nap és hold ragyog ránk, azok a csillagok. Ugyanaz a teremtő, összetartozunk. Legyünk olyanok, mint az öröklécses, melynek fénye soha nem alszik ki. Tudjunk minden sötét gondolatban világosságot gyújtani. Minden lényegre világítani, sohasem ámítani. Legyünk olyanok, mint az öröklécses, melynek fénye sohasem alszik ki. Tudjunk minden sötét gondolatban világosságot nyújtani. Mindig a lényegre világítani, sohasem ámítani.